így menjen az ember futni, hogy egyből lefotózzák. Hát igen, igyekszem. Állj ki a Telexért adód 1%-ával. Telex.hu/1%. Reggel az egyik kollégánk futás közben spottolta Szijjártó Pétert. Mi ezen felbuzdulva eljöttünk és feltettünk néhány kérdést a távozó külügyminiszternek. Ott volt este a Bálnában? De még ott igen. Miniszterelnöki beszéd végére értem oda, csak sajnos. Igen. Akkor ott nem voltat a színpadon egyébként? Nem, de semmi szándékosság nem volt benne. Itthon voltam. Mi az ön személyes felelőssége ebben a választási eredményben? Erről fogok adni interjút 1-2 napon belül. Az egész helyzetet, hogy hogyan látom. Kicsit még leüllepszik, átgondolom, és fogok adni interjút. Még nem tudom, hogy kinek pontosan, de mindenképpen a másik oldalnak szeretném adni. Tehát ebből önök is benne lehetnek. Mit gondol egyébként abban, hogy a kampány során hiába kérdezget, mert... az eredményben, de azért ezt a kérdést, hogyha megengedi, mégis felteszem, szóval az Oroszországhoz való viszony, az mennyit játszhatott egyébként abban, hogy ilyen vereséget szenvedtek? Erről beszélek majd hosszabban, hogy a beszélek erről, hogy majd a külpolitika, az egyes országokhoz fűződő együttműködés az milyen hatással lehet, tehát mondjuk a belpolitikára, vagy az eredményekre, hiszen nyilván, ahogy én elmondtam, a külpolitika az a belpolitika része. Tehát nyilvánvalóan a külpolitikának is szerepe van minden belpolitikai folyamatban. Így mondjuk a választási eredményben is. De úgy érzed, hogy túl közel, nem érzed úgy, hogy túl közel került akár ön személyesen, akár a kormány Oroszországhoz? Nem erről mondtak ítéletet a választók? Nem hiszem, mert egy csomó országgal ennél sokkal szorosabb az együttműködésünk. Csomóval. Tehát nem tudom, lehet, hogy Oroszország az első top 10-ben van, de hogy nem a legszorosabb az együttműködésünk vele, hanem más országokkal sokkal szorosabb, vagy vannak országok, amikkel szorosabb, az biztos. Úgyhogy Tamás, ennyit tudok mondani. Sokat gondolkodom, és nézze, hát 11,5 évig voltam külügyminiszter. Európában ez egyedülállóan hosszú idő. Tehát most, aki utánam van, a horvát kollega, azt szerintem mennyit, 5,5-6 éve lehet külügyminiszter. Hosszú idő ez. 2002-ben kerültem a parlamentbe, 24 év. Fog ülni egyébként? Hát nézd, mandátumot szereztem. Igen. Tehát azt gondolom, hogy az ember mandátumot szerez, akkor vegye komolyan. Tehát akkor ezt ki tudja jelenteni, hogy ott lesz a következő parlamentben? Az alakulóülésen biztos ott leszek. Nem biztos, hogy be fognak ülni, mint frakció? Azért mondom, tehát most én értem, hogy mindenre elsőre kell válaszolni. Én még 1-2 napot kérek arra, hogy egy nagyobb, hosszabb interjúban elmondhassam, hogy mit gondolok erről az egészről. Nem csak erről, mert ezek most szeletek, hanem az egészről, úgy, ahogy van. Azért mégiscsak, nézze, 20 éves voltam napra pontosan 98-ban, amikor önkormányzati képviselő lettem Győrött. 20 éves. 23 és fél éves lettem, amikor bekerültem a parlamentbe. Leúztam 8 évet ellenzékbe, 16-ot kormányon, abból 4-et, hogy is volt itt, 2 évet a miniszterelnök stábfőnökeként, 2 évet államtitkárként, aztán majdnem 12-t miniszterként. Szóval azért ez nem egy. Most Európában átlagosan mi van? Valaki 4 évet szolgál, az kész, eltűnik, megy a gazdaságban, nem tudom, jön megint valaki, és szóval azok rövid idő. Ez azért hosszú idő. Szerint Orbán Viktorra meg tud újulni a Fidesz? Gondolj bele, egy ember életébe azért 20-valahány év, hát több, mint az életem fele gyakorlatilag ebbe telt eddig. Az sok. Az sok. Tehát szerintem mondjuk méltányosan most azt kérem öntől, hogy még 1-2 napot várjanak, és fogok adni egy hosszú időben kimerítő, nem engem, vagy lehet, hogy a riportert kimerítő interjút. Még az is lehet, hogy önöknek, mert azt mindenképp azt beszéltem a kollégámmal, hogy mindenképp a másik oldalnak szeretném adni ezt az interjút. És nem azért, mert mondjuk korrektül viselkedtek volna velem, mert nem. Tehát azért mondjuk arról is hosszasan tudnék én mesélni, hogy... Igen, de most bocsánat, ugye az volt a kérdés, hogy Orbán Viktorra meg tud újulni a Fidesz. Most belemeltünk kifejtős kérdésekbe. Én Orbán Viktor miatt jöttem a politikába. Szerintem Orbán Viktor egy történelmi személyiség. Én mindig próbáltam önökkel korrekt lenni, talán ezt ön is aláírhatja. Egyébként azt szeretném aláírni, mert rengeteg olyan alkalom volt, amikor szerettünk volna kérdezni, és a biztonsági emberei a kamera számot kérték, és minket, bocsánat, köszönöm szépen, de szóval, hogy nagyon sokszor nem tudtunk kérdezni egyébként, mert ott voltak a tekesek, és minket így arrébb taszítottak egyébként. Rajtam kívül, vagy szóval nem tudom, hogy nálam többet nyilatkozott önöknek valaki megállva rendezvényeken, de mindegy is. Ezt majd így átgondoljuk, de hogy nagyon sokszor viszont nem nyilatkozunk. Így van, szóval azt gondolom, hogy most ennyit tudok önöknek mondani. Néhány nap múlva kifejtősen, hosszasan nyilatkozom, hogyha pedig azt tiszteletbe tartanák, hogy én itt lakom, itt vannak a gyerekeim,
a családom, akiket sose tettem ki a politikának, nem húztam belőlük hasznot, nagyon nem szeretném, hogyha ezt csinálom. Egyébként ugye, csak hogy ha megenged erre egy reakciót, hogy miért fontos egyébként akár itt is kérdezni, tehát ugye az öntevékenység, amit külügyminiszterként is végzett, ugye az nem egy személyes történet, hanem Magyarország helyét Európában és a világban azt rendkívül meghatározta, és ugye azért az látszott, hogy Oroszországhoz közeledik Magyarország, nem pedig Európához. Majd a minisztériumban, meg a parlamentben szívesen állok az önök rendelkezésre, nem itthon. Nem itthon. Úgyhogy, de majd állok a rendelkezésükre, mondom. Minisztériumban még egy darabig, aztán meg majd a parlamentben. Arról a vádról még egy dolog. A átadás átvétel tekintetében önnek van... Ugye itt most megfogalmazott az a vágy Magyar Pétertől, vagy az a vád, hogy ledarálnak szankciós dokumentumokat. Óriási baromság. Hát milyen szankciós dokumentumokat daráltunk? Minden irat meg lesz, amit a következő kormány szeretne majd átnézni. Minden ott van elektronikusan, úgyhogy nézegethetik. 12 év dokumentumát azt nézegethetik. Számít arra, hogy akár jogi eljárásokkal kell szembenéznie? Hát teljesen mindegy, mert semmi olyan nem történt, amivel bármilyen probléma lenne. Teljesen tisztán lelkiismerete, hogy nem követett el törvénytelenséget, bűncselekményt. Ebben egészen biztosak lehetnek. Akár ilyen európai politikai relációban is, hogy mondjuk uniós dokumentumokat, uniós információkat nem szivárogtatott ki Lavrovnak és az oroszoknak, ezt ki tudja jelenteni? Persze. Ki.